Bálint úgy vezette fel, hogy az utolsó 3 előadó végtelenül gyakorlatias lesz, és a gyakorlat oldaláról jön. Hát a 3-ból már a másodikra, ilyen esetben rám nem teljesen igaz, mert igazándiból én azon kívül, hogy próbálom a céget egyenesben tartani, inkább szoftverfejlesztéssel foglalkozom, annak ellenére, hogy eredendően én magam is geodéta vagyok. Ennek ellenére én vállaltam, hogy tartok egy előadást egy gyakorlati példáról, amit házon belül készítettünk tervezési térkép jellegű feladatként. Több projekt is felmerült, hogy melyikről beszéljünk. Igazándiból azt a megoldást választottam, hogy picit így elködösítve, hogy miről is van szó, egy valós projekt mentén végigviszem, hogy hogyan használtuk mi a PCS-t, és hogyha szerencsém van, és kellően bátor maradok, akkor a legvégén én meg fogom mutatni magát a szoftvert is, nem csak PPT-t fogok mutatni. Először megpróbálom betölteni az előadásomat. Oké, tök jó. Jó, kiváló. Ugye én Pataki Zsolt lennék, ezt az elején is mondtam már, úgyhogy a kezdő diát azt én át is ugranám. Hogyan is fogtunk neki ennek a feladatunknak? Ez nem egy túl precíz meghatározása, hogy egy tervezési térképkészítési folyamat hogy zajlik, ez inkább ilyen kicsit az üzleti oldalról, és kicsit ilyen gyakorlatilag fontos sarokpontok, amikkel problémák lehetnek, azokat próbáltam felsorolni. Ugye az első, ami általában megtörténik, hogy jó esetben, hogy megkeres minket egy potenciális ügyfél. Ezt követően egy igen kritikus szakasz következik, el kellene készítenünk egy ajánlatot, de ehhez egyeztetni kell a feladatot, pontosan mire is kér ajánlatot az ügyfél, ehhez nyilván beszélni kell a potenciális ügyféllel, annak szakértőivel, esetlegesen be kell járni a helyszínt, hogy lássuk, hogy mit találunk ott, ellenőrizzük, hogy e-közműbe, Google Earth-ön rendelkezésre álló adatokat megpróbáljuk beszerezni, és ami még fontos szokott lenni, hogy megpróbáljuk meghatározni, hogy mi is a munkaterületünk széle, mi lesz. Ugye most mondhatnám, hogy megnézzük a kataszteri térképet is alatta, de hát az nem biztos, hogy feltétlenül legális ebben a fázisban, ha csak meg nem vesszük előre, ezt nem nagyon szoktuk. A következő fontos pont az, hogy ajánlatot adunk be. Ebben nem fog tudni sokat segíteni, ajánlatot nyújtunk be, ebben nem fog tudni sokat segíteni a PCS, leírunk egy számot, leírjuk, hogy mit vállalunk ebbe, hogy ne legyen félreértés. Igen ám, de utána egyre több olyan feladat lesz, amiben mi a PCS-t használjuk, és a mi kis mintaprojektünkön is használtuk. Ugye itt már beszereztük az ingatlan nyilvántartási térképi adatokat, ami azért különleges, mert ezt DAT formában kaptuk meg. Erről egy pár szót fogok mondani, hogy juttattuk be ezt is a PCS-be. A következő az meg kellett tervezni a terepi mérést, aminek ebben az előkészítő fázisban szintén tudtuk használni a PCS-t, leginkább azzal segített minket a PCS, hogy minden rendelkezésre álló adatot össze tudtunk fésülni, és tudtuk, hogy mire számíthatunk a mérési folyamat során. Ugye utána maga a terepi mérés jön, ez megint PCS-től független folyamatrész, és a legfontosabb maga a feldolgozás. Amikor minden mért terepen gyűjtött adatunk megvan, minden előzetesen beszerezhető külső adatforrást összelapátoltunk, és kezdjük a feldolgozást. Ha túl vagyunk a feldolgozáson, akkor mi nem mertük kihagyni a helyszínelést, de ezt Bálint is említette, hogy célszerű egy utólagos helyszínelés. Nyilván nagyon kis projekteknél, ahol kicsi a terület, jól látható, pontosan tudjuk, hogy honnan, hová akarunk eljutni, ezt nem biztos, hogy mindig megtesszük. Mi itt megtettük, mert ez igazándiból egy viszonylag nagy jövőbeni projektnek a pilot projektje volt a mi esetünkben, tehát megpróbáltuk úgy megoldani, hogy abban ne találjon a potenciális megrendelőnk hibát. Ha ezen is túl voltunk, akkor elő kell állítani a végleges, jelen esetben nekünk elő kellett állítani egy végleges egy darab DVG állományt, ami egy tervezési térkép. Igazándiból ebben az esetben egy részlet volt. Ami itt még felmerülhetett volna, nekünk nem volt, de azért erről is érdemes beszélni, mi van, hogyha plusz igények merülnek fel, vagy hibát kell javítani. Itt jön be egy óriási előnye a lézeres felmérésnek, jó eséllyel megúsztuk az újabb helyszíni mérést, hiszen a távérzékelt adatokból mindent ki tudunk szedni, a feldolgozást újra végigfuttatjuk, illetve kiegészítjük a meglévő vektoros állományainkat, majd újra kiexportáljuk az egészet
mi esetünkben DVG-be kellett kiexportálni. Én nem fogok minden lépésről beszélni, egy pár dolgot emeltem ki, amiről célszerű esetleg beszélni. Ugye említettem ezt az előzetes adatok betöltését, erről már sokat beszélt a Bálint is, hogy mindent össze lehet rakni a PCS-be. Itt kiemeltem egy képet, amin az látszik, hogy be van töltve egy kedes DVG állomány. Mi ebben az újdonság? Ugye annak, aki nem az ITR oldaláról jön, vagy ismer minket, annak nincs újdonság. Aki az ITR oldaláról jön, az tudja, hogy azért a régikarta szoftverek nem szerették régebben a DVG-t, inkább DXF, és abból is csak régebbieket. A PCS-ben ilyen probléma már nincsen. Talán Bálint nem mondta pontosan, de viszonylag új, talán az aktuális DVG-ig jók vagyunk, rendben vagyunk. Itt azt látjuk, hogy betöltöttünk egy valamiféle előzetesen kapott közmű DVG adatot, de van, amikor ez így néz ki. Hát ebből nekünk mindenre nincs szükségünk, és ugye, ahogy mondtam, ez csak egy háttérállomány, és ezt a Bálint is említettem, nem lehet szerkeszteni, nem lehet semmit csinálni vele, ez csak ott van a PCS-ünkben háttérként, de nehéz kiigazodni, ezért ez volt az a gyakorlati projektünk, hát most már 4-5 évvel ezelőtt volt, amikor rájöttünk, hogy nem elég a háttér DVG-t csak betölteni és csukott szemmel megjeleníteni, ezért egy nagyon kicsi, de hasznos funkcióval bővítettük ezt a lehetőséget azzal, hogy annyit meg tudunk tenni, hagyjunk az ügyfelünknek, hogy soroljuk fel neki a DVG-ből réteget, és kapcsolgassa ki. Ugye, aki látott már ilyen évek alatt összegyűlt valamiféle közműves állományt, az tudja, hogy néha százas nagyságrendben vannak rétegek, és hogyha mindent egymásra rajzolunk, ez kibogozhatatlan. Ez egy nagyon hasznos dolog lett, hogy a háttérállományon kibe tudtuk kapcsolgatni, leszűrni arra, amit keresünk. Ugye, azt is szeretjük most már, mint földmérők, hogy a Google bevezette nekünk a Google Maps-et, a Street View-val együtt, ami hát szerintem mindenki ezt használja arra, hogy első blikre tájékozódjon a helyszínen. Ezt felismervén a PCS-be integráltunk egy olyan ablakot, és erről talán még ma nem mesélt senki, ami a Google Maps térképet jeleníti meg, továbbá szintén van arra lehetőség, hogy ugyanerről az ablakról indítva egy Street View képet is bármikor tudunk kérni. Ugye mi ebben az előny ahhoz képest, hogy megnyitom egy browserben? Hát az az előny, hogy ha a PCS felül indulunk, akkor legalább mindig ott vagyunk, ahová akarunk menni, és fogok mutatni arra is képet, hogy ráadásul erre a Google Maps-es térképre a PCS-en belülről rá tudunk fabrikálni kiértékelt tartalmat, és együtt tudjuk nézni. Természetesen helyén kell kezelni, a koordináták helyességére vagy a mérésünk, szerkesztésünk pontosságára nem következtethetünk ebből. Amit meg tudunk tenni, hogy azt fel tudjuk mérni, mindent megmértünk-e, mindent megtaláltunk-e és mindent ábrázoltunk-e. Ez egy nagyon hasznos funkciója a PCS-nek, igen sokat használják a mi kollégáink is. Amit az előbb már mondtam, hogy az ingatlan nyilvántartási térkép betöltése. Ez kérdés szokott lenni, és most két utat fogok tudni elmesélni. Az egyik az, amit jelenleg a kiadott PCS-ünkben van, a PCS-ünk esetén lehet használni, az, hogy sajnos nincs közvetlen kapcsolat az ITR, így a datos ingatlan nyilvántartási térképek és a PCS között sem, ezért mi ebben a projektben még úgy csináltuk, hogy fogtuk a DAT térképet, bekonvertáltuk az ITR-ünkbe, az ITR-ünkből kiraktunk egy DVG-t, a DVG-t pedig betöltöttük a PCS-ünkbe. Ugye miért van ez így, vagy miért volt ez így? Amikor elkezdtük a PCS fejlesztését, akkor igen gyorsan kiderült, hogy hát az ügyfélkör az nagyon szűken fed át az ITR-es felhasználóinkkal, és annak ellenére, hogy a kezdeti fázisban talán egy-ketten, akik régen használják a PCS, látták nyomait, hogy voltak ITR-es funkcionalitások, ezt gyorsan kizártuk belőle, mert hogy, ahogy már Bálint is említette, egy német vagy egy litván ügyfélnek, de főképp egy indiainak, az csak zavaró volt, hogy mik ezek az ITR-es dolgok. Viszont elteltek az évek, és most azt látjuk, hogy a hazai piacon ez a két ügyfélkör elkezdett újra összemosódni, úgyhogy ma még, ha valaki elkezd PCS használni, ilyen körülményesen tudja a DAT térképét bejuttatni a PCS-be, de közel sem biztos, hogy ez hosszabb távon így marad. Ugye, ha mondjuk egy fővárosi projektről van szó, ahol
de X-be adják ki egyből az adatszolgáltatást, ott nincs ilyen gond, azt közvetlen be tudjuk tölteni, be tudnánk tölteni. Nekünk nem volt ilyen szerencsénk, nekünk egy datból kellett bejátszani. Az előbb már említettem azt, hogy az egyik előnye a Google Maps-es ablakunknak az, hogy ha készítünk egy kiértékelést a PCS-be, ott láthatjuk, hogy ezek shapefile-okban vannak. Ahogy a Bálint is elmondta, alapvetően a PCS-be shapefile-okba értékelünk ki, mi is így tettünk, shapefile-okba értékeltünk ki, abba töltöttünk be, abba konvertáltunk be mindent. Ezekből lehet kiexportálni KML-t és GeoJSON-t. Erről is volt már ugye eddig is szó. Én annyit tudok most hozzátenni pluszba, hogy megmutatom, hogy ez tényleg így van, így néz ki. Ez az ablak, ez egy PC-sen belül integrált ablak, és most azt látjuk, hogy rajta felül van rajzolva némi vektortartalom, amiben a PC-s felül jött. Ez azért jó, mert viszonylag könnyeden lehet csinálni, tehát ezt egy gombnyomásra a PC-s elkezdi, megcsinálja, update-eli a rajzot. Ha átszerkeztünk valamit, akkor gombnyomás, pár másodperc múlva újra a Google ablakon felülnézetben látjuk, hogy mit csináltunk. Ugye ennek nagy haszna nincsen, hogyha van saját ortofotónk, mert akkor ugye egyből a PCS-be tudjuk nézni. Hogy zajlott a mi projektünk? A mi projektünk során, amikor kimentünk mérni az előkészítések után, akkor egyszerre mértünk GPS-szel, mérőállomással, szkennerrel. Kicsit pekkünk volt, meg picit mi is kísérletező fázisban is voltunk. Célszerűen a terepi mért pontjai között voltak illesztőpontok is, és amit még fontos megjegyeznem, hogy szó volt már róla, hogy nem feltétlenül kell magunknak szkennerrel rendelkezni ahhoz, hogy a pontfelhős előnyöket kiélvezzük. Hát mi konkrétan ez az eset vagyunk. Nekünk magunknak nincsen semmilyen LiDAR eszközünk, viszont egy beszállítónktól megrendeltük szolgáltatásként, aki kijött, leszkennelte, átadta nekünk a pontfelhőt, és mi tudtuk illeszteni a PCS-ben, mi tudtuk az egész kiértékelést végigvinni. A pontfelhőt mi is VGS 84-be kaptuk, lehetett volna UTM-be is, ez talán erről nem volt még szó, hogy nem csak VGS 84-ből, de UTM-ből is tudunk, meg kell adni a zónát, és UTM-ből is tudunk EOV-ba transformálni. Nekünk szintén a VGS 84 volt a bemenő adatunk, átkonvertáltuk EOV-ba, és azt kezdtük el használni a PCS-be a saját eszközünkkel. Mivel több fájba kaptuk a pontfelhőt, ez egy állószkenneres szkennelés volt, ezért egy külső optimalizáló eszközt használtunk, azon végigvittük a folyamatot, és kiesett belőle az optimalizált pontfelhő. Ezt majd meg fogom mutatni a végén élőben, hogy mit is jelent az optimalizálás, semmit nem fogunk belőle látni. Azért mutatom meg, hogy a Bálint is mondott, hogy sokan nem jól tálaljuk az ügyfeleknek, sokan azt hiszik, hogy lefagyott a program, ezen valószínűleg módosítani fogunk, de hogy most mit is érzékelünk ebből. A mi projektünknél előírás volt, hogy prezentálnunk kell drónos ortofotót. Ehhez szintén mi egy külső alvállalkozót kértünk meg, akinek ebből volt gyakorlatilag 24 óra alatt kötve fűzve átadta nekünk. Itt azt látjuk, hogy a narancssárga vonal az a kataszteri térkép vonala, és amit kaptunk ortofotót, azt szépen betettük alá, PC-sen belül ez így néz ki. Megpróbálom majd ezt is megmutatni élőben, hogy is zajlik, és akkor innentől kezdve kezd érdekesebbé válni, mert behoztuk a pontfelhőállományokat is, az látszik a kép bal szélén, hogy rengeteg álláspontunk volt. Mindegyik álláspontot külön pontfelhőbe kaptuk meg, ezek a kis fekete foltocskák mutatják, hogy hol voltak az álláspontok, rengeteg álláspont volt, jó sűrű legyen. Ugye 2D-be, 3D-be látjuk a pontfelhőt, hogy hogyan navigálunk, hogyan zoomolunk ezt mindenki el tudja képzelni. Viszonylag könnyedén meg lehet oldani a PCS-be. Sablonokról már volt szó, azzal kezdtük mi is, itt még nem volt meg a Bálint által említett szép kamrai ajánlást követő sablon, ezért nekünk saját magunknak kellett elkészíteni a sablonokat, és a kiértékelést azt a megoldást követtük, hogy első körbe kitöltöttünk mindent a talajszinten felületekkel. Minden legyen a burkolt felületek, a zöld felületek, minden legyen egymástól szétválasztva. Ehhez azt a megoldást
Itt is két utat választhattunk volna. Az egyik az, hogy mindent egyesével körberajzolunk a saját rétegébe, de nem azt a megoldást választottuk, hanem a PCS lehetőséget ad arra, hogy egy rétegben megrajzolunk minden felett lehatároló vonalat, ahogy azt az ITER-ben is csináljuk egy területszámítás előtt, majd mindenben elhelyezünk egy azonosítót, hogy ez micsoda, ez egy zöld felület, ez egy aszfaltfelület, vagy ez egy térkövfelület, és ebből felépíti a felületeket, és úgy szórja szét őket, ha akarjuk, külön shapefile-okra. Mi az előnye ennek az első megoldáshoz képest, hogy körberajzolunk, nem kell körbe menni minden élen duplán. Ez egy nagyon nagy előnye. Ezt követően megrajzoltuk az önálló vonalas elemeket, amik nem felületépítő vonalak, és végül, ami persze gyakorlatban nem volt igaz, mert azt nálunk párhuzamosan ment az idő rövidsége miatt, a pontszerű elemeket is kiértékeltük. Erről is volt már szó, hogy a kartografálás kérdéskörén van még mit finomítsunk a PCS-ben. Egyre jobb, ezt is látni fogjuk majd a pár dián, hogy ez mit jelent. Ugye eleinte tényleg egy nagyon erősen térinformatikai adat feltöltő szoftvernek indult a PCS, semmi kartografálás nem volt, ami vonal az vonal, ami felület az felület, ami pont az pont volt, pontsép volt, azt csak egy pontként ábrázoltuk. Ez azért már sokat javult. Ami előnyünk volt a mi projektünkben is, az nagyon jól lehetett használni a PCS-nek azt a képességét, hogy van egy viszonylag merev nézetkialakítása. Konkrétan kettő nézetünk van, kettő térképi nézetünk van alapesetben. Az egyik az egy felülnézeti, ortogálisan vetített nézet, ő az. A másik pedig egy perspektívikus 3D nézet. És ezen szabadon tudjuk meghatározni, hogy melyik nézeten mit akarunk látni, vagy melyik térrészt akarjuk látni. Nyilván vannak megszorítások. Mert hogy mi is betöltöttünk egy ortofotót, az ortofotót nem tudjuk csak a 3D, vagy csak a 2D nézettel megjeleníteni, hiszen nehezen tudnánk értelmezni a 3D-ben. Ezek megszorítások, de nem okoznak olyan szintű problémát, ami az előnyét elvenni ennek a rendszernek, hogy egyszerű így. Tudjuk, hogy mit látunk, tudjuk, hogy milyen perspektívában látunk, megszokjuk, hogy használjuk az adatforrásokat, a szerkesztőműveletek mindkét ablakon működnek, picit ilyen heurisztikusan mindig tud a PCS arról, hogy amikor bögdösünk a 2D ablakon, és hogy milyen magasságba kell valamit kiértékelnünk, de az is elég jól, mindig próbáljuk követni, hogy kb. Utoljára milyen magasságon szerkesztettünk, merre jártunk, próbálja oda illeszteni. Nyilván, hogyha 3D-be értékelünk ki valamit, és nem direkt snappelünk egy vektorelemhez, akkor inkább célszerű azt a 3D nézeten csinálni, de ha nekünk van előkészítve valamennyi rajzunk, vagy vannak betöltött mért pontjaink, és azt kötjük össze, 2D ablakon boldogan összekötjük, hozzásnappeljük az elemeket. A lényeg, hogy nagyon bevált ez a merev 2D felülnézet és perspektívikus 3D nézet elrendezés. Látjuk, hogy rengeteg gomb van, ezeket így nyilván ki lehet kapcsolni nagy részét, hogy nincsen rá szükségünk. A wiki segítségével mindenről ki lehet találni, hogy mire való. Egy pár dolgot mondok, hogy itt a legfelső eszköztáron van mindkét ablakon, illetve az egyiken a legfelső, a másikon az alattalévőn, ezek a zöld és szürkék mutatják, hogy melyik adatforrást akarjuk látni, mik ezek az adatforrások, ugye akarunk-e pontfelhőt látni, akarunk-e vektortartalmat látni, akarunk-e felületmodellt látni, ezeket kibe tudjuk kapcsolgatni, nagyon kényelmessé teszi a szerkesztést, aktívan használtuk mi is. A végeredmény, ugye mondtam, a mi esetünkben is sajnos egy DVG CAD állomány volt. Egy kis történelmi visszatekintés, amikor mi ezzel az egésszel elkezdtünk foglalkozni, akkor azért választottuk, hogy valamiféle térinformatikai adatformátumban értékelünk ki, mert azt gondoltuk, tettünk egy olyan jóslást, fogadást, hogy mire mi ezzel a szoftverrel a piacon megjelenünk, addigra már nagyrészt elmúlik ez a hülye kedesdi, hogy csak vonalakat rajzolgatunk, meg rétegek vannak, és már mindenki valamiféle térinformatikai adatbázisban dolgozik, a tervezők is boldogan használják a téradatokat sokkal több attribútummal, és nem próbálnak beszorítani mindent rétegszín, és nem tudom, valamiféle blokk attribútumba. Hát ezt a fogadást elveszítettük, mert
sajnos továbbra is marad. Azt már annak örülünk, hogy nem feltétlenül kell PDF-et leadni, de azt elveszítettük, hogy szerintünk sokkal hasznosabb és sokkal információgazdagabb adatbázisokat lehessen átadni az ügyfeleknek. Ezért kénytelen, kelletlen utólag megoldottuk azt, hogy viszonylag könnyedén lehet azért tényleg kedves rajzokat is csinálni, bár továbbra is preferáljuk, hogy ha már van egy pont, vonalas vagy felett shape-ünk, amiben van 6 attribútumunk, akkor ne próbáljuk már beerőszakolni 3 jellemzőbe a réteg, szín és vonaltípusba ennek a kombinációját. Hogy működött a sablon előkészítés? Itt így arról kell nekem egy pár szót mondanom, hogy szerintem elcsúsztak. Nem, jó. Úgy működött, hogy alapvetően ugye 3-féle shape-ünk van. Ezt az alsó 3 pont mutatja. Van point shape-ünk, polyline shape-ünk és polygon shape-ünk. A pont shape-ünket elő tudjuk készíteni úgy, hogy már láttuk felvillanatban korábban, hogy abból DXF pontok lesznek, más attribútumok kellenek, hogy DXF pont legyen. Elő tudjuk készíteni arra, hogy DXF DVG-t, mindig DXF DVG-t együtt kell érteni, feliratok legyenek. Ezek jelenleg csak sima textek, nem multiline-ok, csak sima textek lesznek. Itt megint más attribútumok vannak, mint a pontnál, mert egy feliratnak adhatunk elforgatást, felirattípust, méretet, vagy előkészíthetjük úgy a pontsépünket, hogy abból bizony blokkok fognak kimenni, ahol megint más attribútumok kellenek, mert a blokkunknak a DXF-be, DVG-be nem lesz felirattartalma, ellenben meg kell jelölnünk egy blokk referenciát, hogy mit akarunk oda beilleszteni, skálatényezőt kell megadni neki. A polyline shape-ből DXF polyline-ok keletkeznek. Itt van talán némi automatizmus benne, hogyha egy vonalláncunk egy magasságon van, akkor ilyen LV polyline csinálunk belőle, hogyha különböző magasságok a vertexek, akkor 3D polyline-t, illetve a polygon shape-ünkből pedig zárt polyline-ok lesznek, aminek ugye a closed attribútumát bebillentjük, és akkor másképp van kezelve, mint a nyitottak. Itt vannak lehetőségek, hogy tovább menjünk, mert azért lennének még elemek, amiket ezekből le tudnánk vezetni. Le tudnánk vezetni a saffozott felületeket, le tudnánk vezetni a többi vonaltípust, sőt, igazán az nem teljesen helyes, amit én felírtam, hogy a polyline shape-ből DXF polyline lesz, mert a polyline shape-ből tudunk line shape-et, vagy line DXF elemet is csinálni, akkor szegmensenként szépen fel fogja darabolni az exportálásnál. Hát aki felfedez ebben némi hasonlóságot, hogy az ITR is hogy kezeli ezeket a konverziókat, az nem véletlen nyilván. Ugyanazt tudjuk megpróbálni megvalósítani, amit egyszer már kitaláltunk. Ez egy nagyon, nagyon fontos és nagyon hasznos része a PCS-nek, és ami még fontos, hogy nem nekünk kell kézzel megpróbálni az attribútumokat bebarkácsolni egy pont shape-be, hogy abból text legyen, hanem erre van egy PCS-es funkcionalitás, ami hatására létrehozza a szükséges attribútumokat. Ezek a következőképpen néznek ki. Szóval egy pont shape-ből, ha DVG blokkot akarunk létrehozni, akkor ezeket az attribútumokat hozza létre. Hogy ami ad neki vonaltípus, get type-ot, hogy ez egy insert lesz, egy blokkreferencia nevet, elforgatás, skála tényezőket. Itt azt látjuk a képen, hogy a bal oldali kettőnézeten sárgával megjelölve egy jelkulcsot látunk, viszont az ügyfélnek az volt az igénye, hogy oda tegyük fel, ahol az oszlop tetején van. Oda tettük fel neki az oszlop tetejére. Mi is boldogok voltunk, ő is boldog volt. A következő egy felirat. Eleinte ezzel voltak problémáink, hogy hogyan kezeljük ugye alapvetően a shapefile formátumoktól, vagy mondhatnám a FileGeoDatabase-t is, teljesen idegen ez a felirat dolog, de a térinformatikai vonaltól idegenek ezek a kartografált felirat dolgok, úgyhogy ez egy picit meg van erőszakolva. Van feliratunk, el van forgatva, hova tovább, ugye eznek már láthatjuk az attribútumait az előkészített shape-ünknek, hogy rétegnevet adunk neki, textértéket, színt, elforgatást, stílust, magasságot, és aki ismeri az ITL-ben a zászlózott feliratot, még azt is meg kell oldanunk, hogy lehet olyan nagyon szép feliratokat csinálni a PCS-be, amik ugye egy ilyen kis zászlóval mutatnak be oda, hogy ők mire hivatkoznak, és ki fog menni a DXF-be, DVG-be, kis zászlóvonallal kiegészített, tehát nagyon-nagyon esztétikus DVG-ket lehet elállítani. Nyilván ez ízlés kérdése, de olvashatót lehet egy állítani. Hogy működik a DVG konverzió, ami egy ilyen folyamatnak a végén megtörténik? Van egy konverziós panelünk, ahol ki kell töltenünk egy seed file-t, ami
Hát semmi egyéb, mint egy olyan üres DXF DVG fájl, amiben benne van az összes réteg, amiben mehet elem, benne van az összes stílus jellemző, amit felhasználhatunk, és benne vannak legfontosabbként, benne van az összes blokk, amire majd hivatkozik a blokkos sépünk, vagy blokkos sépeink. Megadjuk, hogy hova készüljön el a kimeneti fájl, még néhány attribútumot megadhatunk, hogy extra pontokat akarunk letenni a polyline-okra, a poligonokra. Adhatunk egy kerekítést a koordinátáknál, hogy 1/10-es, 2/10-es, 3/10-es élességre csonkoljuk le a koordinátát, lehet színeket kényszeríteni, meg lehet még azt is mondani, hogy valami most kivételesen valami speciális attribútum mezőből szedjek ki nekünk a DXF réteg nevet, mert valamiért, és kiexportálhatjuk, és létrejön az egy darab DVG fájlunk, amit itt külön felírtam, hogy, és erről nincsen diám, de el tudjuk képzelni, hogy amikor a PCS-be betöltünk egy DVG-t, ugye először egy statikus háttérállomány lesz, semmi más nem tudunk vele csinálni, mint esetleg megfogni egy töréspontját, vagy a rétegeit tudjuk kibekapcsolni, ne legyen olyan zavaros a kép. De, hogyha ennek a DVG-nek azt mondjuk, hogy ebből szeretnénk szerkeszthető sépeket csinálni, akkor a PCS létre tud hozni nekünk egy olyan seed file-t, előkészítve, kiindulóan abból, hogy úgyis vissza fogjuk konvertálni átszerkesztés utáni DVG-be, előkészít nekünk egy üres seed file-t, amiben az összes jellemző, amit elmondtam az elején, ezzel kapcsolatban, hogy a rétegek, a vonaltípusok, felirattípusok, blokkok, azokat meghagyja, de semmi rajztartalmat nem hagy bent. És akkor ezt a seed file-t meghivatkozva egy exportálásnál gyakorlatilag ugyanazt fogjuk látni a rajzunkon, mint amiből kiindultunk. Tehát, hogyha update-elnünk kell egy DVG-be lévő rajzot, akkor úgy célszerű, hogy betöltjük háttérállománynak, beimportáltatjuk shapefile-okba őket, átszerkesztjük és visszaexportáljuk a seed file felhasználásával, nem nagyon lesz különbség. Így néz ki egy eredmény DVG, szándékosan nem a PC-sben mutatom, mert az olyan picit csalásszagú lenne. Látszik, hogy szépen tényleg elég jól kartografálva vannak a dolgok. Nyilván vannak olyan dolgok, amiket nem tudunk kirakni, és soha nem is lesz cél, hogy nem tudom, méretvonalakat, és miket exportáljunk a mi oldalunkról, azt meghagyjuk a kedves világnak, ők ebben sokkal jobbak, mint mi. Én előzetesen ezt szerettem volna elmondani a PPT alapján, és szerintem nekem még maradt időm, mert gyorsan végigmondtam. Megmutatnám a PCS-be, hogy is néznek ki ezek a dolgok, ha a technika is úgy akarja. Azt mondja, hogy most gyorsan csinálok egy váltást. Oké, most ugyanazt látjuk. Azt mondja, hogy elindítom a programot, amiről nem beszéltünk még, hogy a PCS licenszelési mechanizmusa úgy működik, hogy kell neki egy hardware kulcs, és el kell érni a mi licenszervereinkből valamelyiket, hogy el tudjon indulni. Ő a program, azt kérem tőle, hogy hozzon nekem létre egy üres projektet, kicsit kerreg rajta, és létrehozza 2D, 3D ablak, teljesen üres tartalommal. Sokat nem fogom húzni az időt. Van itt egy lass fájlom, ez egy nyersen ma reggel a Horváth Zsolt a műszerkiállítók közül egy SATLAB műszerrel beszkennelte itt a környezetünket, ahol éppen ülünk meg a szomszéd termet. Ez teljesen nyers állomány, bedobom a PCS-be, nem kapcsolja be automatikusan, mert itt lehet, hogy bedobunk 100 fájlt, majd csak azt akarjuk bekapcsolni, amelyiket látni akarjuk. Én azt kérem, hogy jelenítse meg, és ez volt, amire a Bálint is utal, hogy itt most azt hiszük, hogy lefagyott a program. Pedig nem, csak egy üzenet eltűnik, és nem látjuk, mert egy olyan naplóba írja most ki, amit sajnos nem jelenít meg. Most az háttérben zajlik egy optimalizálás, ami abból áll, hogy, és meg is vagyunk, ami abból áll, hogy egy kicsit átrendezi a pontfelhő tartalmát a fájlon belül, és némi indexelési információt hozzátesz. Ugye mit látunk itt? Ez a 2D felülnézete a pontfelhőnknek, ez lenne a 3D ablak, fogom, áttöltöm 3D-be. Ugye magasság szerinti színezés, hát egy nagyon csúnyán kitöltött doboz. Az első, amit szeretnék elérni, ilyen esetben, hogy a doboznak a teteje ne legyen meg, ezt én úgy tudom elérni, hogy megnézem egy pontnak a magasságát, 2,26, ebből levezethetjük, hogy mínuszból indult. Ezt
egy helyi koordinátorrendszeres pontfelhő, és egyszerűen beállítok egy magassági szűrést, hogy nekem nem kell csak mondjuk 2 méterig a pontfelhő. Dolgozunk rajta egy kicsit megint, és így már jobban látszik, és így már el tudjuk képzelni, hogy ugye itt ülünk mi, itt meg vannak a műszerek. Tök jó. No, mit tudunk még csinálni ezzel? Ugye, ha mondjuk ebből kellene egy alaprajzot csinálni csak arra az épületről, akkor ezt el tudjuk képzelni, hogy elég jól meg lehet csinálni, főleg, hogyha én átváltom a színezési módot a magasság szerinti színezésről intenzitásra. Nem lett olyan szép, de akkor visszaváltom magasságra. Nem, én sem nézegettem még meg, úgyhogy ez tényleg ma reggel készült el, még mielőtt megérkeztek volna a vendégek. Amit tudunk csinálni, amiről már volt szó, Bálint is említette, hogy ha elkezdünk kiértékelni, akkor lehet így ebbe a 3D-be, vagy lehet a 2D-be próbálkozni, nem olyan kényelmes. A legkönnyebb, és mi is ezt csináltuk, hogy ha van valami kiemelkedő elem a alapsíkunkból, akkor egyszerűen berakunk egy olyan segédsíkot, amitől azt kérjük, hogy legyen egy vízszintes sík. Ezt beemelem valahova egy olyan magasságra, ami kb. Itt azt mondom, hogy ezen a szinten kirajzolja az alaprajzot, már így jobban látszik. De ha még ezt megfejelem annyival, hogy azt kérem a programtól, hogy csináljon nekem egy 4 centis szeletet, akkor így már egyből jobban látjuk. És ezzel már el tudjuk képzelni, hogy szépen körbe rajzoljuk az alaprajzunkat. Sőt, ha minket zavar maga a sík, akkor azt ki is kapcsolhatom. Ha alaprajzról van szó, nem jó magasság, el tudok kezdeni mozogni, és most vagyok a talajon, akkor mondjuk itt szeretném én megrajzolni. Ezt ilyen épület alaprajzoknak tényleg szeretjük. Amikről eddig beszéltem, azokból még egy pár dolgot megmutatok. Ugye maga a DVG importálás az hogy működik, ezt én most innen kidobom, és megfogom a hol van a DVG? Ő az. Bízom benne, hogy nem lesz, nem szállt el, nagyon kedves. Ez egy statikus DVG a háttérben jelenleg, ezzel semmit nem tudnék csinálni. Ugye van amit említettünk, van az importálás vagy exportálás, attól függ, honnan nézzük. DXF irányba, ő az a panel, ahol megmondom, hogy mit szeretnék, hogy beolvasson. Itt van a bűvös kapcsoló, hogy szeretnék-e én ebből egy seed file csinálni. Üresen elindítom. Most ezt nyilván előre elpróbáltam tegnap, de felírogatta nekem a shapefile-okat, amiket tegnap megcsinált. Ez látszik, hogy ezek maiak, 18-a, 15-a, 22, tehát így kell kis képzelőre, hogy higgyétek el nekem, hogy ezek tényleg most készültek el. Kiket van törölnem előre. Úgy hitelesebb lettem volna. Kikapcsolom alól a DVG-t, hát ugyanazt látjuk a shape-ek alapján is nagyjából hasonlót látunk, mintha a DVG-t néztük volna. Tehát amikor bekonvertálunk egy DVG-t, akkor egy csomó mindent beállít magának a shapefile-okba. Beállítja, hogy honnan kell venni a blokkokat, beállítja, hogy melyik mezőbe van a blokk neve. Tehát elég jól létrehozza, és a másik irány pedig, amit még megmutatok, és utána átadom a szót az utolsó előadónak, az az, hogy ha megvannak ezek a shapefile-jaink, és kész vagyunk, azt mondjuk, hogy kész van a tervezési térképünk, szeretnénk ezt az egészet visszaexportálni DVG-be, akkor annyit kell neki mondani, hogy exportálunk az előbb mutatott panel, megmutatjuk neki a seedet, sőt, ehhez nekem van külön talán egy sablonom. Sablonom van. A sablonom jelen esetben DX-ebben van, nem baj, és akkor adunk neki egy kimenet DVG nevet, többi az engem most nem érdekel, minden rendben van, dolgozik, így remélem, hogy meg is csináltam, mert elég gyors volt, és létrehozta a kimenet DVG-t. Ugye a DXF sablonból DVG-t írtunk ki, ez semmi. És ha kikapcsolgatom alól a shape-eket, akkor látjuk, hogy ez egy visszaexportált DVG,
És ugye ami az érdekes, hogy azt nézzük meg, hogy mennyibe tér el ez attól, amiből kiindultunk. Ez egy sarkalatos kérdés szokott lenni, hogy mennyire tudunk, ettől függ, hogy mennyit kell hozzányúlni utólag ugye a kedves oldalon. Hát jelen esetben nem igazán. Tehát ez egy szerencsés, és ugyanoda jutottunk vissza. Nagyjából én ennyit szerettem volna mondani, nem tudom, valakinek van-e még valami gyakorlati kérdése ahhoz képest, amit én felvillantottam. A napi felhasználás úgy aktiválódik, hogyha az előbb egy félmondattal említettem a fekete leves részét, hogy a PCS akkor működik, hogyha van hardware kulcsunk és a mi licensz szerverünket eléri. Értelemszerűen ott ezt naplózzuk. Jelenleg úgy van, hogy utólag fizettetjük az ügyfelekkel. Illetve, hogy a legelején, az első csomagban azért, hogy nekünk se legyen hardware kulcsot kiállítani, adminisztrálni kell, ne legyen veszteség, és ezért van egy első befizetett összeg, és abból az első 50 nap az ingyen megy, utána viszont valamiféle blokkokban negyed évente, évvégén, most már lehet, hogy évvégére átállunk, hogy csak évvégén fizetetjük ki a használt. Igen, de arra adunk egy online hozzáférést, mindenki meg tudja nézni magának, hogy mennyit használta. Igen, ennek a napidíjas dolognak van egy előnye, nagyon olcsó, és csak akkor fizetünk, amikor használjuk. Van egy hátránya, hogyha a kolléga véletlen reggel beindította. Egy strigula. Teljesen mindegy, az egy strigula. Ezzel együtt kell élni, úgy tűnik, hogy ezzel mindenki megtanul együtt élni. Ezzel nincsen baj. Az csak egy. Ha egy gépről többször indítják, egy. Igen. Jelenleg úgy, hogy mindent egyesével kell, ami még segítség, hogy ugye ha az én kontúromat mondjuk itt ilyen magasságban megrajzolom, arra vannak eszközök, hogy megrajzolom ebben a magasságban, és azt mondom, hogy ezt feszítse le alulra, akkor lefeszíti alulra a pontfelhőre, tehát nem kell törekednünk, hogy most sarkokat jelenleg végig kell kattangatni, próbálkozunk olyannal, hogy automatán körbe menjen, de hát itt ez szép volt ezen a rajz, ezen körbe ment volna, de az életben nem így van, mert ott áll az asztal. Ilyen félautomata lesz belőle valószínűleg ott is, hogy így nógatni kell, és akkor időnként megy 3 kanyart magától, de ahol a bizonytalanság van, nem merjük, mert a mi tapasztalatunk mindig az volt, hogy amit itt nyerünk, ott elveszítjük, akkor újra végig kell nézni az egész, az automata mit csinált. Nagyon sok pontunk van. Tehát valamennyire generalizálni kell, és ott bukunk el. És akkor ott lesz az asztal oda szorítva, ott azt kikerüljük, vagy a szekrény, meg kell találnunk, felismerni, hogy egy szekrény volt, és igen. Más kérdés? Persze. Igen. Igen. Ezt a részét pont nem bántjuk optimizáláskor. Mi csak átrendezzük, hogy a térben egymáshoz közel lévők egy helyen legyenek, elméleti szinten a térben egymáshoz közel lévők egy helyen legyenek. Pontos sorrendjét, pontosan. Jó, akkor én meg is köszönöm, és átadom az utolsó előadónak, aki nálam sokkal gyakorlatilasabb és érdekesebb dolgot fog mutatni.